A Mi Hazánk mozgalom mind a 106 körzetben jelöltet kíván állítani, mondta mai tájékoztatóján Pakusza Zoltán. A párt alelnöke szerint 2022-ben két út közül választhatnak a szavazók, vagy az elmúlt 30 évre jellemző politikai váltógazdálkodásra, vagy egy tisztán jobboldali pártra, a Mi Hazánkra teszik a voksukat. A mai tájékoztatón bemutatták az 1-es és 2-es számú egyéni választókerület országgyűlési képviselőjelöltjeit. Vince Béla az 1-es számú választókerület jelöltje. Fontosnak tartom, hogy a térségben a magyar emberek állítsanak elő minőségi magyar termékeket, amelyet magyar emberek fogyasszanak el, és ehhez szükség van arra, hogy minél több munkahelyet hozzunk létre a térségben. Ebben szeretnék segítséget nyújtani a körzetemben. A 2-es számú választókerületben Dobrány Gyulát indítja a párt. Jobboldali eszméket tovább kell vinni, hiszen mindenki látja, hogy a Jobbik az beállt a baloldali tömbbe, így meg is szűnt az a csapat, aki tovább vitte volna ezt a dolgot. Mindenképp szeretném, hogy egy olyan irányvonal legyen tovább víve, ami a magyarságot, a nemzeti érzelmeket képviseli. A párt legfontosabb célkitűzései között szerepel többek között az úthálózat és vidékfejlesztés, valamint a közbiztonság erősítése, különös tekintettel a cigány-magyar együttélés kérdésére.